magasságban, és akkor fölfelé. Iszkulsz? És akkor ülek, tától, és akkor közben eléri a sebességet. Első repülőt mindjárt összetöröd? Hát nem tudom legközelebb kiadni azt. Megörökíted? Gurci, ne Megám. sajnáld előre. Riportot készítek. Ó, fénykép az már van róla. Nagyon állatot fog venni. Ki kell dobod? Én csak így nézem. Te dobod, mert én kamerázok. Nem úgy volt, hogy szép. Várj, én csak lefényképezem így egy csöppet. Várjál, még egybe le akarják fényképezni. Megnézzük így, és a repülés után. Én is csináltam ilyen hasonlító fotót. Király. Mehet. Nagyon jó. De hallod, inkább ilyen egy 20 fokot többbe úgy fölfelé, nagyon kicsi pasbírod. Ajaj, na, arra. Nem menj, de hát most tök mindegy itt meg ott. Ajaj, dobjam, ó, repület, gyönyörű. De jó, nagyon nagyot, ez az! Kicsit a magasságúval. Gyerünk, mindig magasságot, ne nagyon, csak mindig pici magas, ez az, mindig, ne nagyon. Nagyon megy fölfelé, magától megy itt fölfelé. Vedd le a gázt, nagyon nem tudod mit csinálni. Jobbra. Vedd le a gázt.